Nem akarom megnézni a message-et. Okay. Black K-Bolt. Oh! Bazd meg, te beszartam! Na még valaki? Hát persze. Jó van. És komolyan nem dobtatok semmit? Bazd meg. Ez az. Ez az. Téged se hagylak életben, ne aggódj. És már kinyírtam a családodat. Az mi az Isten? Te hülye vagy! Rossz döntés lóval neki menni szerintem, de megnézzük. Ez valami farkas logó. Oké. Tin Beast Bones. Tin Beast Bones, Pain Bones from Lookout Tower. Jó van. Eternal Darkness. Azt a kurva. Jó. Sőt, inkább menjünk be Szelénába. Kis citybe. Most még nem a sárkányokhoz megyünk fel, hanem bemegyünk a citybe. Kiírtjuk a cityt, aztán utána felmegyünk a sárkikhoz. Ez a terv.
Sőt, tudjátok mit? Én Melina mellett le akarok ülni, pihenni. Hát ha progresszel a sztoria, vagy mi. Itt van még, itt van. Resztelünk egyet, ja. Gyógyult. Meggyógyult. Volt egy Evergold boss, mint ami előbb kapta. Csá, Banditos man. Tegnap is itt voltál, de jó, hogy visszajöttél. Vagy tegnap előtt? Volt egy Evergold... Ja, volt valahol egy Evergold, amit elhagytam, de most hirtelen nem tudom, melyikre gondolsz. Na, Flask... ja. Nézzük is meg. Valahol én láttam egy Evergold. Még tegnap előtt, amit kihagytam. Ja, de az itt volt fönn. Ez itt. Ezt tutira kihagytam. Sajnos nem értem, hogy mire célzol ezzel. Most így hirtelen kontextusba kiragadva. Mármint azt akartam érni, hogy amit előbb megöltél, abból volt egy Evergold boss. Igen. Még Limgrave-be. Még az elején. És tőle szereztük meg a Bloodhound Fanget, vagy mi a csöcsöm a neve? Aha, Bloodhound's Fang. Egyet húztam is rajta, mert azt hittem, hogy ez lesz a main weaponom, mert kurvára tetszett amúgy. Rohadt jó ez a stiltes, dodge-os cumó. Na, Melina meggyógyult, vagy Micella, vagy hogy hívják. Hoped to see you again. My apologies for when last we met. I fainted before I could even thank you. Everything is as you said. Since inserting the needle, the scarlet rot has ceased to writhe. Even the nightmares have abated. And now, though I can scarcely believe it myself, I can move as I please. Not that I could ever truly repay you, but I would like you to have this, by way of thanks. A token though it is. Host is wearer heirloom. Nézzük, mit csinál. Resist Dexterity. Gondolhattam volna amúgy. Okay. I'm considering leaving. On a journey. With the needle buried in my flesh, I've started to recall, but dimly, my destiny. It's all thanks to you. My name is Millicent. I pray fate permits us meet again. Hát igen, elvileg találkozni fogunk, mert te egy opcionális poszt leszel. I'm considering leaving with the needle my Jó, destiny. oké. Hát ő lesz majd... hogy hívják? Milena. Ja. Már az összes panom mondta, hogy na majd eljutsz Milénához, majd beszéljünk. Úgy meg fog baszni, mint a szél. Hát elég valószínű, hogy meg fog baszni, mint a szél, igen. De... majd megpróbáljuk legyőzni valahogy. Na! Akkor Blade of Mikhail most el fog menni innen. Révén, hogy meggyógyítottuk. Hova akartam menni? Ja igen, Szelinába, a városba. Vagy hát nem tudom, hogy város lesz-e. Hagyjatok békén! Adjál békén, bazd meg! Mert az imént, az elmúlt egy órában megcsináltuk itt ezt a 3 tornyos meggyújtásos dolgot. Hoppá. És ezért kinyílódott ez a varázsló városka. Szóval... ide most bemegyünk.
Ja, itt kellett bemenni. Ja. Ja, hogy itt egy boss van. Csókolom! Csá, BS Knden... Pskteni. Csá! Szerintetek ez most meg fog baszni, vagy nem? Ez mi az Isten? Oh! Ostormi! Bassz meg! Jó van, jó van, jó van, eddig jó. Eddig jó. Eddig kurva jó. Figyelj, ilyet is tudok ám. Jó van. Oh yeah. Oh yeah. Hát sajnálom, srácok, de... Ez nem a ti napotok, bazd meg! Nox Flowing Sword. Brillírozunk ma. Mennyi szót kaptunk belőle? 18.504. Hát az még bőven nem elég szintlépésre. BSK. BSK Danny. Ja, hogy Dannynek hívnak, és BSK, hogy előtte még a neved. Oké, zsírkirály. Ez tuti teleport lesz, ez a doboz. És nem, király. Lusatz Glintstone Stuff. Nem igazán érdekel. S. Nem S. S. Ez az egyik legjobb bot a játékban. Igen? Ja, de hát 52-es intellekt kell hozzá. Hát ez... Annyi sose lesz. Az a helyzet. Viszont visszarakhatjuk a... Strength-es talizmánunkat. És akkor mehetünk fel a sárkányokhoz. Aha. Itt föl, vagy? Vagy merre kellett? Ja, itt föl, igen, és akkor be tudunk menni a kis kapun, és akkor föl tudunk menni. Jó. Fasza. Fölmegyünk oda a sárkánymezőre. Ha szabad így neveznem. Doroveretta kutsuyoku wa Atubaretta te tarata. Bocs, srácok, még Attack on Titan Last-ban égek. Nemrég néztem meg az utolsó részt. Látom First Run. Ja, First Run. First Run. Alvos sárkányt öld meg. Csak legyen oda egy bleedes fegyó. Hát... Bleedes fegyóval annyira nem tudok szolgálni. De királya, hogy tükröződik a piros ég a vízen. Látjátok? De beteg. Már lesz egy alvó sárkány is? Rengeteg sárkány között? Ja, azt a mágust már intéztem. Meg felvettem a mögötte lévő cuccot. Igazából itt már mindenhol... Opala! Izébe voltam.
Na most ez a sárkány, ez most él. Mögötte van rejtett barlang. Mármint ő vissza? Van rejtett barlang? A mágus meg... Na szóval itt mondom. Gyerekek! És ilyenkor ez a nagy sárkány, ez meghal? Vagy mit csinál? Nem, még mindig mozog. Mögötte van egy Grace, ülj le oda. Oké, megyek. Itt van, hú de király. Majd vegyél elő egy bleedes fegyót és kezd el gyapálni a lábát. Nem támad meg senki. Oké. Fú, mi ez a debuff, ami rajtam van? Látjátok? Ilyen pirosan csikozódik lefelé. Mindegy milyen fegyó, csak tud használni. Ja, nincsen bleedes fegyóm, bledos, katonát meg ilyeneket nem húztam fel. Ez a straight sword a legnagyobban, igazából. Oké. Akkor ennek a bazinat sárkánynak a lábát kéne elkezdenem gyakni? Mindegy milyen fegyó, csak tud használni, kb. 25 ütésként 16k sebzés. Alap is jó, mindegy. Anya és milyen csak tud használni. Oké. És akkor most ennek a sárkánynak a lábát kéne elkezdenem gyakni. Hú, bassz meg. Olyan közelinek hangzódik, mint hogyha mellettem lépkedne. Hello, sárkány. Bassz meg, ennek ennyi élete van? Jó van. Csak maradj a lábánál, vagy a farka is jó, ezért kell a bleed. Ja. Értelek, hogy miért kellett a bleed. Rápracoljon. De figyú, amúgy csekkolhatjuk simán, tehát... Ja. Megnézzük. Szia, egy ideig lehet ütni, buszogánnyal csapkodtam én. Oké. Várj, figyelj. Ez jobb lesz. Ez jobb lesz. Hát mondjuk nem nagyon akar beproccolni az a vérzés. Pár perc is megvan. Aha, ott volt. Jó van, köszi a tippet. Oké, stamina. De ha nem jöttök gyerekek, akkor... Pár perc is megvan, nagyon megéri, kb. 20-30 ütésként adja be. Oké, értelek. Figyelj, az egyetlen egy Dark Souls vagy From Software játék, ahol vérző fegyvert használtam. Az még az izé volt. A Dark Souls 1. Ne rohangálj el, mert a többi sárkány szendvicsbe tesz. Hát remélem, hogy nem fognak, bazd meg. Mit akarok? Egyetlen egy Dark Souls volt, amiben Bleeding procos fegyót használtam. Az a DS1 volt. És igazából tetszett, meg minden jó volt, tehát a Bleedingnek a prokja az nagyon-nagyon király, meg hasznos. Csak néha kicsit túl könnyűvé teszi a játékot. Némely bossokat nagyon-nagyon lekönnyít. Pláne, hogyha érzékeny a vérzésre a boss. Én bebújtam a két lába közé, ott nem vettek észre. Hát igazából itt sem vesznek. Aha, ott volt. Tudjátok mint? Nem lehet rá felugrani! Hallod? Végig akartam volna sétálni a farkán, és a fejéhez oda menni, és így
megszurkálni a kis koponyáján. Megnézzük, hogy mi van ott! Megnézzük, hogy mi van ott! Láttatok már sárkánypöcst? De igazából nem lát babonya lába közé. Másik oldalra is elnézünk, ha már itt van. No. Vissza. Hát ez tök szar, hogy nem lehet rá felugrani amúgy. A kicsi poci. Az alatt lapor a nagy kígyó, mi? Jó, van, szépen lassan meg lesz ez. Hogy kell ezzel betolni a kombót? Hogy így, és akkor utána... Aha, így, ja. Ez kurva menő ez a fegyver amúgy. Nagyon megéri? Arra gondolsz? Ja, mindenképpen. Szépen szisztematikusan haladok. Nem akarok kihagyni semmit. Ja, ez egy nagyon királypenge. Nagyon jó a movesetje. Van vertikális, horizontális támadása. Nagyon menő a speckója is. Bleeding-el. Tehát kurva jó. Ennél egyszerűbb játékot még nem láttam. Ja, a Rivers of Blood-ot azt láttam végig Facebookon, hogy szétpromózzák már akkor, amikor kijött a játék. De azt debuffolták, nem? Ja, meglátjuk, mit kapunk belőle. Nekem egy barátom adott a nyáron. Aha. Így is az egyik legjobb fegyó. Ja, még nerfelve is a legjobb fegyó. És hát az egyik legjobbja. Ja, mondom, láttam videókat, ilyen kis YouTube shortsokat róla, amikor kijött a game, hogy így mindenki a Rivers of Blood-dal nyomja, hogy mennyire király. Remélem sikerül kinyomni amúgy DLC előtt. Na most, mint hogyha azt hallottam volna, hogy áttolódik jövő évre a DLC. Gyerekek. Nem tudom, ez igaz? Mert ugye novemberre ígérték, azt hiszem? Ja, február. Szegény. Ó. Szegény sárkányok, az meg. Csak itt chilleznek. Megjöttünk. Ezt megbasztuk őket. Lesz belőle loot? Ennyi XP jött ebből, te hülye!
Hát ez nekünk 2 szint... Majdnem 3 szintlépés. Azt a kurva, 80k szól, az kemény! Itt nem esik belőle, gyerekek? Nem úgy néz ki. Olyan undorító hangja van, ahogy ezen lépkedek, bazd meg. Nem tudom, ti halljátok-e? Nem, ugye? Nem esett belőle semmi. Amit mutatott annyi. Ja, zsákány szíve. Ja. Oké, király. Let's go. Let's go. Jó. Itt erre még benézünk. Mielőtt még bemennénk az erődbe. Kicsit itt, hát ha van valami. Nem, nincsen. Jó. Aha, ott egy fa. Ott voltam már vajon? Mindegy, megnézzük most az erődöt. Leülünk a Grace-nél. Szintet lépünk. Szerintem még kell is betörnöm. Egy 10 000 szólt be kéne törni, hogy 3 szintet tudjunk lépni. Ja, már néztem a sárkány mágiákat, a sárkány incantationöket, vagy mi a faszomba hívják itt az Elden Ringbe ezeket. Nagyon kemények. Itt is van az egyik, nézd. Ja nem, most nincsen nekem berakva, pedig használtam. Ó, kiklippeltél valamit? Hatalmas. Na, level up. Kéne az a 30-as vigor. Amúgy. Szerintem. Mit mondotok? Majd mehet sub emótnak. Amúgy jó lenne. Nem kéne. Ott a nagy rúnád. Nagy rúnám. Ja tényleg. Ja, az runárk kell hozzá, ugye? Az olyan, mint az Ember a Dark Souls 3-ba, nem? Ja. Kösz a Hellfetch, srácok, királyok vagytok. Jó, akkor a vigort azt hagyjuk most. Mind, Endurance, hát Endurance az kéne talán, mert az a 23 az még kevés. Én most, hát az Endurance-ot azt egy 24-re bebaszom. És akkor... Hát... Kéne egy kis dexterity is. Jó. Ezt a kettőt most betoljuk. Csak azért, mert ugye dexterity-vel is skálázik nagyjából minden fegyó, és azért jó lenne abból is egy picike. Na de nézzük, akkor... Mennyi szólt kéne még betörnünk? 19... Sokat. Ezt lehet most hagyom a picsába. Mi ez? Level up? 38 000. Ja, hagyom. Erre most nem pazoljuk el. Na, gyerünk. Moonveil katona megvan már? A Moonveil katona megvan már. Aha. Mindjárt mutatom is neked. Várjál, figyelj. Moonveil katona megvan már. Itt van. Igen, ez is nagyon beteg. PewDiePie-t néztem, ahogy
Zero Death-tel kinyomta a Moonwell katanával. Azt tetszett is ez a fegyó. Hallóka? Halló? Halló, Fort Farot? Nem tetszik ez a hely. Érzem úgy, hogy valami rám fog repülni és State fogja szopkodni a nyakamon. Ja, ez ilyen denevér ketrec? Így mint az állatkertekben? Ilyen safari van, vagy mi van? Hallott a Shams? Okosan köpködjél. Oh my god! Oh my god! Bazd meg! Jó van. Jó van. Apátok faszát. Ez az ordítás, ez nem jó. Ez nagyon nem jó. Az kell neked a Deathknach mögött? Na bra, én még NG13-ban is képes vagyok megdögleni. Egy legendás cucc van ott a denevérek mögött? Vegyél majd lámpás, sokat segít. Igen, nézd! Van lámpásom, csak basztam benyomni. Le lett sikítva a hajad. Hát ebből már nem sokat sikítasz le, hallod? Gyere, basszuk meg őket. Gyertek. Hogy lekaptuk a kis lábújját, baszod. Na jó, húzás kifelé. Gyere. Hallod, nem nagyon hatotta meg. Persze. Ez a toxikkad, ez nem túl jó. Ja, látom, jönnek a spannyaid is. Basszátok meg. Aha, ezt figyeljétek. Oh yeah! Hoppá! Ne! Jó, oké. Ígyunk. De most mi? Halljál már meg, basszod! Az a beszéd.
Idéz summont. Minek használod a frenzi mágiát, ha nem bírod, csak magadat nyírod ki vele? Miről beszélsz? Tök jól bírtam. Ja, tényleg tudok kutyázni. Nem tudok kutyázni. Én csak a kutyákat szoktam használni. Hallod, spanyom, hányan vagytok még? Dögöljél már meg! Itt vannak a szójaim! Király. Lassan megint tudunk szintet lépni. Amúgy. Hát az apjuk faszába már! Hát nem hiszem el! Nem, ez így nem lesz jó. Szólok! Szólok! Álltok faszát! Ne! Oké? Ezek az öreg asszonyok, ezek amik aggasztanak. Ezek az öreg asszony repülő köcsögök. Öreg asszony denevér. Az a baj, hogy egyszerre 3 van belőle, és hogyha az egyik elkap, akkor az rip. Király. Hát nem hiszem el! Shuriken. A lábszaga kinyírt, távolsági csapást próbál rájuk ereszteni. Jó. Levesszük a poisont. Levettük a poisont. Jó. Iszunk egy FPP-ját. Takarodj! Hát hallod? Hát...
Ha nem hiszem el! Hát ennyi Poison Cloudot, bazd meg. Ah, bemaradt az, itt az egyik. Jó, király, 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 király. Ez meg lesz. Nagyon jó. Kurva poisonnyok, bazd meg amúgy. Ez a hax. Most repülj! Gyökér. Passza. Csokolomsz! Ja, egyesével könnyebb őket kinyírni, persze. Most megint van rajtam amúgy valami. Ez a fölfelé szálló valami csoda. Melyen kapok olyan random buffokat, bazd meg? Azt sem tudom mik azok. Aha, és akkor... BSK valahol mondta, hogy van itt egy létra. Jó, gondolom nem itt lesz. Hanem ott... Ja, ott van hátul, bazd meg. Passza. Leggusztustalanabb, mikor a boss csapkodnám. Ez tele van körülötte botokkal. Ja. Igen. Arra már voltam? Nem, arra visz. Aha, ja, király, jó fasza. Szép hely ez a Kellid amúgy. Csak sok itt a köcsög. Dectus Medallion right. Ne bassz, megtaláltuk a... Megtaláltuk a másik felét. A medálnak. Hol van? Ja, K-Items. Dectus Medallion right. Dectus Medallion left. Grand Lift of Dectus. Oké, király. Most már tudjuk működtetni majd a nagy liftet? Mi ráadásul kobolyabb betűt, mint a boss. Ja. Kaptál tőlem egy followot, üdv a klubba. Zsír! Köszi! Király vagy. Jó, hát akkor ugorjunk le. Végül is csak 33 000 szólunk van. Len lehet valami? Vagy csak elléteti velünk a játék, hogy... Ugorj le! Rengeteg szólod van, ugorj már le, bazd meg! Sehol legyen, nem? Instant talál, amelybe ugrasz. Adjad már, ki vagy te, bazd meg. Adjad már. Ennyi vagy. Ennyi vagy, te somsz. Az a helyzet. Mindjárt lemegyünk, csak még körbenézünk itt picit ezen a... Jó van. Akkor majd lenn megöljük, gondolom. Hi! És hi! Csákány. Papa.
Fasza. Helóka. Jókor jöttél. Oda a Han Solo fia. Jó. Aha. Ó, többen is jöttök. Nagyon finom volt oda beszorulni, bazd meg. Kellett. Hát túl egyszerű volt. Na nézzük. Ki kell nekem tisztítanom most megint a denevéreket szerinted, vagy nem? Szerintem nem. Szerintem elég, ha felfutunk. Bajuszomból egy darab. Jó kérdés. Ja. Hát figyelj. De ki kell. Tudod, hogy miért? Már miközben mászok föl, meg fognak baszkodni szerintem. Miközben mászok föl. Jó van. Amúgy egyáltalán van értelme még ide visszajönnöm? Ja, és nem, látod? Szerintem amúgy semmi értelme nem volt ide visszajönnöm most. Igazából a Grand Lift of Dectus-t azt... Ja, hát a szójaim miatt persze. A Dectus medált azt felszedtük. Anyád! Kicsit még körbenézek, hát ha van valami. Meggyulladt a köpenyem! Nem tudunk bemenni. Jó van, akkor ez ennyi. Ez ennyi. Ja nem! Még itt le tudunk ugrani. Ha én ide leugrok, akkor lehet, hogy utána jönnek, nem? Jaj, bazd meg, most az összes itt van! Jó, visszafutunk, felszedjük a szólt, és egyből leugrunk. Felszedjük a felszedni valókat. És miután felszedtük a felszedni valókat, utána... elhúzunk a picsába? Játszottál te a többi Dark Souls-zal? Mindegyik Dark Souls-ban mindig volt egy item. Homeward Bone, vagy például a Sekiroban volt a Homeward Idol, meg ilyenek, amik így a világ széléről is visszaportolnak egy Gracehez téged. Egy olyan kéne. Jó, ezt meg kinyírjuk. Vagy csak lelökjük. Ja, hát ide nem kéne leesni, ide kell lemennünk. Aha.
Enemy, valahol, nincsen, oké. Aha, ott lesznek valamik. Patkányok? Jól látom. Aha, patkány. Nekem mondhatod, mindig is kíváncsi voltam a gémekre, de még nem sikerült beszereznem őket, ha bár Xboxos vagyok és... Aha. Király! Nagyon jó, nagyon jó. Mindenképpen érdemes lenne, nem azt mondom, hogy kijátszani, hanem kipróbálnod őket. Mert... mindenkinek van egy olyan Souls játéka, amik a többön felül nagyon-nagyon tetszik neki. És hogyha azt megtalálod, azt mindenképpen érdemes lesz kinyomni, és még mellé ráadásként a többit sem árt. És oda hogy menjek át? Át kell ugranom? Ezt figyeld. Prince of Persia, bassz meg. Oh my god! Ó, és itt le tudok játszani! Ez egy kurva nagy patkány, hallod? Hú, bassz meg. Burst of Right. Oké. Igen. Na, akkor itt most lemászunk. FPS-es voltál mindig? Az Elden Ringet azóta, hát mondjuk úgy... Nagyon jó, nagyon jó, nagyon jó. Érdemes néha kimozdítanod magadat így a zsáneredből. Figyelj, nagyon sokan vannak, akik csak fifáznak. Csak kodoznak. Meg ilyenek, aztán leülnek először egy Pókember játék elé, vagy valami például, ami most jött ki a Pókember 2 elé, és azt mondják, hogy uramisten, soha többé nem fog fifázni. Szóval érdemes azért. Nyilván, ha az embernek van ideje, türelme, meg ilyenek, tud időt szakítani rá. Azért sok időt vesznek igénybe ezek a játékok. Ez valami királyitem lesz. Radagon Sword Seal. Wow. Ja, ezt mondtátok már, hogy ez nagyon durva lesz. Oké, húzzunk innen. Mivel nyomtad amúgy FPS-ek közül? Gondolom Warzone, nem? Aha, én Warzone, Apex, stb. De van mikor kiégek, és nem, ez a játék most pont jókor jött. Igen, igen, igen. Az ember repetitíven nyomja a folyamatos Battle Royale-okat, abban nagyon durán ki lehet égni. Valóban. Tudod mit? Mi most leugrunk. Nem kéne. És itt? Takarodjatok, takarodjatok! Jó, ugri csácsár! Let's go! Gyerünk, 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 gyerünk! Hagyjatok békén!
Jaj, bazd meg, megfulladok. Tudunk szintet lépni. Ja, de hát be kellett ugrani a fészekbe, különben nem tudtam volna kijönni. Level up. Na, akkor BSK azt mondta, hogy úgyis ott lesz majd a nagy rúnám. Szóval a vigor az annyira nem kell. Mind. A mind az mit ad? A mind az FP-t ad, megad a resistance-ekre is. Az a baj, hogy akár mennyit nyomok a strength-re. Na, figyelj, a nagy rúna az... Én eddig egyetlen egy rúnát találtam. Ezek a rúnák, ezek ugye a legfontosabb dolgok, amiket szedni kell a játékban. Mert ezek kellenek ahhoz, hogy amikor majd odaérsz az R3-hez, Leyndellbe, a fővárosba, akkor majd ezekkel a rúnákkal kell összeraknod elvileg az Elden Ringet. Figyelj, inventory. Ja nem, várj, itt vannak. Ja, mondjuk az inventoryba is meg lehet nézni, de itt most egyszerűbb. Figyelj, Memorize, Sword Chest, Great Runes. Na és ugye Godricknak a runája nekem már megvan. És látod, ott van Item Effect, Raises all attributes. Jaj, nem látod a izémtől. Na, itt van a Great Rúnám bal fölül, és akkor nekem ez most éppen be van rakva. Ja, és hogyha elnyomok egy rune árkot, mutatom. Ezt az itemet, ami most nekem bal alul ott van, akkor aktiválódik a Great Rúnám, ami amúgy mellesleg ott van a fejem fölött. Ott.